Ezek a képek még szeptember végén készültek. A talajmunkák már elkezdődtek az ipari parkban, és letették az agrárlogisztikai központ alapkövét is. A központ a Tolna megyei önkormányzat által kezelt területfejlesztési operatív programból 550 millió forintból valósul meg. Bozsolik Róbert polgármester akkor azt nyilatkozta, a város életében történelmi pillanat jött el. Mindenkori önkormányzat zászlójára tűzte, hogy hát fontos a település életének és fejlődésének fenntartása érdekében munkahelyteremtő beruházásokat létrehozni, vagy munkahelyteremtést ösztönözni, és erre igazán eddig nem volt lehetőség. Most teremtődött meg, hiszen az Európai Unió támogatásával, a megyei önkormányzat közreműködésével a városunk 550 millió forintos támogatást nyert egy agrárlogisztikai központ létrehozására. Az ünnepélyes pillanatokat a munkás hétköznapok követték. Mára már áll a logisztikai központ vászszerkezete, és nem kell sáros lábbal közlekedni az ipari park területén. Felállítottunk magunknak egy ütemtervet, hogy körülbelül hogyan is gondoljuk ennek a beruházásnak a megvalósítását. Ugye úgy terveztük, hogy 2020 késő tavaszra az épület reményeink szerint állni fog. Hát az épület váza már áll, hiszen maga az építkezés egy olyan 25-30%-os készültségben fokban van jelen pillanatban. A kivitelezőtől kapott tájékoztatás alapján úgy tűnik, hogy tudják tartani az előre meghatározó ütemtervet. Így reményeink szerint valamikor 2020 április végén már műszakilag az épület be tud fejeződni, és megkezdődhet gyakorlatilag az üzembejegyzéshez szükséges hatósági eljárás. Ennek köszönhetően valamikor 2020 június végén nagy valószínűséggel a Bátorszéki Agrárlogisztikai Központ működőképes állapotba fog kerülni. A munkahelyteremtés az egyik kardinális pontja volt a beruházásnak. A számítások szerint körülbelül 50 munkahely lesz majd az ide települő cégek jóvoltából, akikkel most már az első tárgyalásokon is túl van a város önkormányzata. Már kötöttünk szerződést ezen 6 hektáron belül gazdasági társasággal céljainak elérése érdekében. Bízunk benne, hogy itt az év második felében ezen a területen is megkezdődnek az építkezések, és várjuk vállalkozások, gazdasági társaságok jelentkezését is, hiszen kitűnő feltételekkel tudunk számukra területet biztosítani, annak érdekében, hogy minél hamarabb be tudjon népesülni ez a 6 hektáros ipari park. De ami a legfontosabb, hogy gazdasági szempontból olyan vállalkozások jöhetnének ide Mátaszékre, akik mondjuk iparizésadó tekintetében jelentősen hozzá tudnának járulni a város költségvetésének megerősítéséhez, azzal a céllal, amit korábban is kifejeztünk, hogy az ebből befolyt bevételt elsősorban ennek a területnek a bővítésére kívánjuk majd fordítani. Az agrárlogisztikai központtal párhuzamosan fejlődik az ipari park is. Az önkormányzat ugye ezzel párhuzamosan egy másik pályázatot is sikeresen meg tudott valósítani, hiszen az iparterület alapinfrastruktúra kiépítése is befejeződött, tehát azt tudom mondani, hogy 2019. december hónapban műszakilag átadásra került ez a beruházás, ez egy 270 millió forint értékű beruházás volt, a közművek kiépítése történt meg, úthálózat kiépítése történt meg. Jelen pillanatban a hatósági eljárások zajlanak, hogy a használatbevétel megtörténessen, és hivatalosan 2020 tavaszán, április hónapra remélhetőleg ez a beruházás is átadásra kerül teljes mértékben. Ennek megfelelően a koranyát beköszönte az ipari park és az agrárlogisztikai központ hivatalos megnyitóját is jelenti. Bozsolik Róbert azt mondja, a vártnál több cég jelentkezett már, és tudakolódott a letelepelés lehetőségéről. Így várhatóan rövidesen pezsgő termelői munka kezdődik meg az épülő hűtőházban és környékén.